Egy nagyon jó hetük, az MTK-t legyőzték, a Fradit kiverték a kupából, aztán Debrecenben kikaptak. Hát most eldőlt, hogy milyen irányban alakul végül is az új hónap. A haladás összeállítását látjuk a képen, Nagy Dániel visszakerült, méghozzá Andorka helyére a kezdőbe, Fehér Zoltán pedig helyett pedig Korolovszki játszott. Ez a Kaposvár, Vrucsina megint kiállt a múlt héten, Haruna pótolta őt, ő játszott elől Oláh Lórántal. Kenesei a 17. percben élesen, Hajduk. Oláh Lóránt a túloldalon, gólhelyzetben, szemben a kapussal, Rózsa! Ajtóablak zicser volt, és hozzáteszem, még Haruna ott futott Oláh mellett megjátszható helyen. Kétszer talált kaput a haladás, és egyszer találta el az ellenfél kapuját a vendégcsapat. Kenesei gólhelyzetben közben, oldalháló! Halmosi egy kis szöglettel próbálkozik ezúttal, Halmosi akár el is lőheti, Halmosi, gyönyörű volt! Balázs Iszlain simán túljut, és jó ütemben szabadul a labdától. Oláh vissza Balázs Benyáminnak, és ez is elakad Rózsában. Monk és Kenesei, két egykori győri egymással szemben, Kenesei jó váltás Nagy Dániellel, lesz-e jó beadás is. Kenesei megy a hosszúra, így jut el elé a labda, mekkora védés Hajduk! Kenesei kitette a jobb szélre a labdát, majd ment a hosszúra, és azzal, hogy ott megcsúszott a labda, tökéletes lett neki. Jánvári. Most Nagy Dániel szerzi vissza, Rajos. Jánvári is visszaszerzi. Aki ront, nem Jánvárinak, csak megelőlegeztem. Nagy Gábor középen, Kenesei, Nagy, és Hajduk! Pont belelőtte Kenesei Krisztián. Kenesei csúsztatja középre a labdát, Radó. Nagyon szépen kapta Nagy Dánieltől, Radó tolja be fejjel, Radó még. És talpon marad, Hajduk robban ki a kapujából. Továbbra sincs gól. Iszlai, Devecseri, és fölé paskolja Hajduk. Kenesei húzódik ki a vonal mellé, és kapja is a labdát. Ebben a félidőben még nem jutott el az ellenfél kapujának közelébe Kenesei Krisztián. Az első félidőben ő próbálkozott a leggyakrabban, 6-szor összesen. Ajjaj! Pedro kap egy sárga lapot, és Pedrónak már volt egy sárga lapja. Kissé hosszúnak tűnik. De még befutott a Radó, és üres a kapu! A meccslabda volt! Nagy Gábor futotta be egyébként, és Radó belsőzte kapu fölé a labdát. Safaric. Ez eljut a kapuig, de Rózsának nem okoz vele problémákat. Bank. Még ott van a labda Kenesei előtt. Andorka, Radó és Hajduk lábbal, majd megint a szinte üresen tátongó kapu fölé rúgják a labdát a hazaiak, ezúttal Halmosi Péter. Mintha ellennének átkozva a szombathelyiek ezen a mérkőzésen. Kenesei visszaforgatja, ezt onnan nem lehet kapura rúgni, Andorka jól ismeri fel, hogy vissza kell gurítania. És pont Halmosi elé pattan a labda, de ez sem megy be.